Örökkévaló Istenünk, akinek esztendeinek nincsen száma, mi múlandott emberek, megszólítunk téged, és arra kérünk most, hogy jöjj közel a gyászoló családhoz, vigasztald meg őket, segíts meg és erősítsd meg, hogy isteni végzésedbe belenyugodva tudjanak járni tovább a te útadon. És arra is kérünk, Urunk, hogy azt az űrt, amit drága testvérünk elköltözése hagyott, te pótoljad a közellevők életébe. Hálát adunk az ő életéért. Köszönjük, Urunk, hogy megszülethetett. Hálát adunk, hogy megismerhetett téged, mint személyes megváltóját. És hálát adunk az elhívásért. Köszönjük mindazt, amit tanulhattunk tőle, és az ő szolgálatát. És kérjük, Urunk, mi, akik élünk, adj kegyelmet, hogy ne gondolkodjunk, ne beszéljünk úgy, mint a gonoszok, és ne éljünk úgy, mint akik azt mondják, hogy hiába való a te utaidon járni, hiába való megtérni, bűneink bocsánatát kérni. Adj, Uram, összetöretést, adj kegyelmet, és törj